Helyezkedj oda a jármű elejéhez, magyar gyerek. Remélem, hogy ezt már bevágtad. Tényleg? A paradicsom madár egyébként hasonlóan néz ki. Attenborough filmekben lehet őt megfigyelni. Victor Attenborough filmjeiben. Nekünk van egy ilyen saját paradicsom madarunk. こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。 Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just doing it. I guess only talking. Running down the street, got a hardcore blood pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. Muddy GDMs, we take hotspot. Na, sziasztok! A mai teszt szokás szerint rossz hangulatban telik, jól érezzük magunkat itt Japánban, ráadásul a Nissan központjában vagyunk, ahol a mai tesztautó itt áll mellettünk, ami nem más, mint egy Nismo Fairlady Z, hogy miért nem 400 hivatalosan, és ez miért csak egy ilyen dallamtapadás, ahogy a Barracuda is, ezt majd Soma kifejti, de először Soma, arról beszélgessünk egy picit, hogy mit kell tudni a Z modell családról, és mennyire vagyunk szerencsések, nem mi európaiak, hanem a világ, hogy egyáltalán van még ilyen autó. Tehát honnan indult és hol tartunk most? Hát ugye a Nissan Z így ebben a formában a 240Z-től az S30-as modelltől indítható el. Ugye volt egy ilyen köztes, hát nem azt mondom, hogy tévút, de egy köztes modell a 300ZX személyében. De egyébként amiről híres... Az egyáltalán nem tévút, én imádom. Hát de úgy tévút, hogy az így nehezen beleilleszthető a folyamatba. A többi Z közé, tehát hogy ott egy ilyen nagyon formabontó, pakoljunk bele mindent, összkerék kormányzás, meg mindenféle dupla turbós V6. Az egy kicsit más irány volt, mint a 240Z, a 350Z és a 370Z. Ez a modell hivatalosan ugye csak mint Nissan Z, vagy ugye Japánban Fairlady Z-nek nevezik, és azért nem akart semmilyen számot odaragasztani a Nissan mögé, mert hogy ez egy kombinált modell. És úgy voltak vele, hogy ebbe akkor belerakjuk egy kicsit az összes Z-nek a formáját, tudását, irányelvét, és akkor így elnevezzük egy ilyen összegző modellnek, összegző modellnek, igen. Ez majdnem olyan, mint az éneklés. Igen, majdnem, de még egy kicsit gyúrok rá. Ahonnan egyébként rögtön látszik, hogy ez egy ilyen, a szó legjobb értelmében összvér modell, az az, hogy ha megnézzük oldalról az autót, meg bármilyen külső jegyét, akkor a 240Z-nek a sziluettjét láthatjuk, tehát klasszikus hosszú orr. A 350Z meg a 370Z is hasonló sziluett volt, de ott, hogyha a porciókat nézzük, akkor nem volt ennyire hosszú az orra az autó többi részéhez képest. De a tetővonal meg a popsi az ott is hasonló volt. A sziluett ugye 240Z, viszont az autó feneke, egészen pontosan a hátsó lámpája, az elképesztően hajaz a Z32-es 300ZX-re, amit az előbb említettem. Erről Viktor, kérlek szépen majd egy bevágást. Semmiképp? Jó, rendben, akkor csak képzeljétek el. Egyébként azért ez egy megosztó forma az autónak, mert az eleje az egy kicsit gömbölyű, ott egy ilyen cseppformájú lámpa van, az egész autónak a formavilága egy kicsit gömbölyű, és így berakták ide ezt a szögletes lámpát. Nekem személy szerint nagyon tetszik, kicsit egy ilyen nagyon softos cyberpunk irányba szerintem eltolta ezt a modellt, viszont mellette meg úgy emlékeztet a korábbi szériáira a Nissan Z-nek. Ha egyébként én oldalról ránézek, akkor ez a fej-tor-potrok méret, amit előbb is elmondtál, nekem bármennyire is szép, felhasználói szemmel olyan aránytalannak tűnik, mert hogy baromi nagy az eleje, de ahol élek, meg ahova próbálnék pakolni, az cserébe meg ilyen nem létező méretű. Igen. Hát emellé kell egy ária, mondjuk.
Tehát na, ez egy sportkupé, tehát ettől nem kell olyan helykínálatot várni mondjuk, mint egy autótól. mint mondjuk egy Lexus GS-től, vagy ES-től, vagy LS-től. Ez van. Cserében nem olyan nehéz. Tehát, és hogyha már itt is tartunk, körülbelül modellváltozattól és extrázottságtól függően olyan 1500 vége és 1600 eleje kiló az autó. A Nismo modell, mert itt már azért benne van minden jó, hiába van rajta kovácsolt könnyű 19-es felni, ez azért becsúszik 1610 kilóig, viszont ehhez társul egy diszkrét 420 lóerős teljesítmény és egy 520 Nm-es forgatónyomaték, amit már 1600-as fordulatnál tud. Nyisd ki a csomagtartót, hogy kicsit felhasználói szemmel megnézzük. Megkérem kedves partnernőmet, Somikát, mutassa meg a 240 literes csomagteret, Igen. amely... Az nem tudom, hogy jött ki. Tehát, hogy Igen. honnantól számolják és meddig tart. Igen, azt tudjuk, hogy a 240 liter az Viktor 2 táskája. Körülbelül. Igen. Tehát, hogy ez gyakorlatilag nincs. Hát nincs sok. Igen. 2 bőrönd, el tudsz vele menni mondanám, hogy az olasz Rivierára egy hétvégére, ha ki tudnám mondani helyesen ezt a szót, hogy Riviera. De ez hogy Európában olasz. nem kapható. Ez csak és kizárólag, ahogy mondtam, Japán és az amerikai piacra engedik be. Természetesen azok miatt a fantasztikus emissziós normák miatt, ami miatt egy csomó izgalmas modellt nem kapunk meg Európában. De amíg Soma visszacsukja az ajtót, addig meg tudom mutatni, hogy van itt is töltő, mert hát ide is törik be majd az elektromos autózás. Folyamatosan pusolja a japán kormány, hogy mindenki vegyen elektromost. Mi is fogunk ezzel foglalkozni, de szerencsére azért vannak még benzines autók, mint például ez is. Igen. Járjuk körbe picit olyan szemmel, Somi, hogy mitől Nismo ez a változat, és az mennyiben különbözik mondjuk egy alaptól, ha és amennyiben van belőle alap, már pedig tudjuk, hogy van. Talán ami a legszembetűnőbb nyilván a Nismo modellnél az az, hogy vannak rajta ilyen nagyon szexi spoilerek az első lökhárító alján. A küszöbnél ez nyilván tartalmazza ezt a klasszikus új irányú Nismo színkombinációt, meg nyilván az egész autó is ilyen. Van ilyen kis nagyon cuki mini toldatunk a sárvédőnél, hogy azért lássa az ember, hogy ez nem egy széria modell. Illetve a felnik, ami nagyon szembetűnő, ugyanis ez a felni, ez a 19-es kovácsolt egyébként Race gyártmányú felni, ez csak és kizárólag a Nismo modellre került. Van még kovácsolt felni, speciális szériája alatt a Nissannak, ennek az ének, de erre majd kitérek a különböző modellváltozatoknál. Viszont, hogyha már a Nismónál vagyunk, nyilván itt a lényeg az a motorban és a hajtásban van, ugyanis gyárilag, hát ez is gyári, de hogy az alapmodell az csak 400 lóerőt tud, és 475 Nm-t. A motorban egyéb módosítás nincs, tehát csak szoftveres különbség, egy kemény tized bár töltőnyomás különbség van a két modell között, illetve ennek feszesebbre van, ugyanaz a futómű, mint az alapmodellben, viszont feszesebbre van szelepelve, ugyanolyan rugóállandó mellett, tehát ugyanannyit mozog, csak azt egy kicsit keményebben teszi. Kipufogó van bármiben? Kipufogóban is van egy kicsi, bár ott már ugye a gyári is megkapta a viszonylag könnyebben lélegző rendszert, tehát azért hál' Isten van egy kis hangja az autónak, amennyit megengednek az emissziós normák, és amiben viszont óriási különbség van, hogy a Nismo modell az kapott egy másfél utas lamellás, rendes sper differenciál művet, a gyári modellben pedig nyitott diffi van, úgyhogy ha valaki keresztbe akar sederni, azzal alkalmatlan lesz. Annak vagy meg kell vásárolni a Nismo modellt, vagy hogyha nem akar ennyit költeni, akkor még ott van a performance szintje ennek az autónak, ami ugyanezt a differenciálművet megkapta. Nincs rajta még ilyen csecsefelni, egy kicsit gyengébb, viszont a futóművel már annak is sportos, és abban is rendes ülés van. Szerintem ennyi bemutatás talán elegendő, nyilván izgalmas menni vele. Sajnos versenypályán nem fogunk tudni, egy engedély sincs rá, mert azért nincsen túl sok belőle itt se, Igen. meg időnk sincs rá, de itt Yokohamában, a városban Soma mindjárt kipróbálja, és akkor megnézzük milyen belülről. Igen. Kicsit beszélgetünk a menet teljesítményekről odabent is. Még itt egy kicsit próbáltuk nyomkodni az autót, előhozni belőle az olajhőfok visszajelzést. Sajnos sikertelenül, ugyanis nem lehet kinyögni belőle az olajhőfokot. Elméletileg mások azt hazudják, hogy ha berakja az ember Sport Plus-ba, akkor
megjeleníti az olajhőfokot az autó. Ezt én megcáfolnám, ugyanis beraktuk Sport Plusba, és nem láttam olajhőfokot. Hát vagy mi vagyunk gyengék ez, és ennyire alacsony egyébként a splitterek. Igen, pedig lassan Igen. jöttem le. Minden kilépett, és mennyi ugyanolyan kört, mint amerre múltkor voltunk. Szóval, hogy nagyon alacsonyan van minden. Egyébként így beleülve, ugye azért nekem volt szerencsém 2,5 napot járni a GTR-rel, nagy különbséget őszintén szóval az első feelingben nem érzek. Kicsit feszes egyébként. Igen, az van, hogy majdnem olyan feszes, mint a GTR, pedig hogy mondjam, én a két autó között azért egy mértani különbséget látok a vadállat, meg a kedves őzike szintje. De te majd megvéded, hogy ez több, mint kedves őzike. Igen. Ezzel egy kicsit nagyobb kört menjünk azért. Jó. Mindenképp, de azért feszes. Az ülés amúgy az pont jó, lehet, hogy azért ez kisebb embereknek ez nagy. Engem pont jó helyen fog, így az oldaltartás is brutál, meg ugye a seggemet is fogja, a fenekemet, bocsánat, az ülepemet, azt is megfelelően fogja az alja, ugye a közepe alkantar ennek az ülésnek, a széle pedig bőr, és ezeket a rekáró kagylóüléseket csak a Nismo kivitel kapta meg. Itt ugye úgy vannak a fölszereltségek, hogy van egy alapkivitel, van egy performance kivitel, ott már a performance kivitelben van sperdifi, és megkapta a nagyobb féket is, viszont egy sokkal szoftosabb tárcsa kompozícióval, tehát hogy nem olyan harapós a fék. Jaj, ott meg egy izé van, úgyhogy itt mi visszafordulunk, vagy mi legyen. Jó, fordulj nyugodtan. Szóval, hogy a performance modell az ugye egy sokkal kezesebb fékbetétet kapott a Nismohoz képest, és még van egy olyan speciális kivitele, van egy ilyen Proto Spec limitált szériája ennek az autónak, ami 240 darabot tartalmaz magába, ez csak Amerikában volt elérhető, és ez egy nagyon érdekes, csak erre a szériájára jellemző sárga színnel volt rendelhető, és bronz színű kovácsolt felnikkel, ami hasonlóan néz ki, mint ami a Nismo alatt van, de egy kicsit más formájában, egy kicsit gömbölyűbb. Az egy fiatalos beállítás lehet azért ez a sárga szín. Igen. És ráadásul ilyen 3 rétegű, nagyon mese metál sárga. Ugye ez az autó egyébként elérhető sárga színben, viszont az egy másik sárga, nem ez a Proto Spec sárga szín. És hát azért a 240 darab az 240 darab. És akkor a line-up csúcsa a Nismon ülünk. Igen, a line-up csúcsa a Nismon ülünk, ugyanis a Proto Spec is csak 400 lóerő, ugye a Nismo az 420 lóerő, ezt már elmondtuk, hát esetleg valaki nem hallotta volna, és 520 Nm. Ehhez társul jelen esetben egy 9 sebességes automataváltó, ami egyébként ritka. Ami szintén meglepő, mert utána olvasva, én úgy olvastam, hogy Japánban csak 6-os kézi van, és majd odaadtak egy 9-9-es automatát. Viszont azért ezt tegyük hozzá, hogy most benn van sportmódban ez a váltó. Ez egy hagyományos hidrodinamikus váltó, tehát nem dupla kuplung vagy ilyenek, de sportmódban és Sport Plusban is, meg főleg manuál módban elég agresszívan használja már a konverter lockupot, tehát hogy a nyomatékváltónak a lefixálását azt már végzi szoftveresen, és egyébként azért ez egy fejlett automata váltó, tehát nagyjából hasonló lapon lehet említeni, mint a ZF8 HP szériát. Gyorsan is vált, erős is, ugye tehát nem szekvenciálisan kell, hogy váltsa a fokozatokat, hanem vissza tudja rakni 9-ből 2-be is, hogyha szükséges. Aha. És nagyjából ilyen 150 és 200 millisekundum közötti váltásidőket tud. Pont azt éreztem, amikor hogy ő húzza, hogy úgy azért úgy megrúg, tehát minthogyha, hogy fogalmazzak, mintha közel lenne egy ilyen... DCT-hez. Igen, vagy mondjuk egy versenyváltóhoz, hogy ilyen viszonylag gyorsan átrakja a sebességet, de hát ez, amit mondtál, ez az időintervallum, ez nem is olyan nem, egyáltalán túl nem. hosszú idő. Úgyhogy majd megnézzük a manuál módban is, ott elvileg teljes lockup van manuál módban, tehát ott folyamatosan zárva van ez a nyomatékváltó, hogy nincs semmi csúszás, és ott biztos, hogy kényelmetlen lesz. Nagyon kíváncsi. Csak egy kicsit még melegítjük az autót. Beszéljünk addig egy picit a belsejéről, ami alapvetően szerintem anyagfelhasználás szempontjából izgalmasan jó, mindenhol vállalható anyagok vannak, itt alul már bőr, sőt az ajtón alkantara is van bőségesen. Igen, az egész kevés a zongoralak, csak itt van zongoralak, hála jó Istennek, meg neked a kormányon, az jó. Viszont a kormány is egyébként alkantarába burkolt azon a részen, ahol fogja az ember, úgyhogy de egyébként meg ilyen letisztult, ilyen nincs túl csicsázva, ami nekem az egyik részről egyébként tökre tetszik. Teljesen. Ugye a műszercsoporton is látunk jobb oldalt egy kilométeróra számlálót, bal oldalt egy fordulatszámjeladót. Egyébként ez vicces, mert konkrétan pont úgy néz ki, mint a normál analóg műszerfalak a Nissanoknál, csak mindez már új kijelzőn. De hogy egyébként maga a dizájn az csont ugyanaz. Nagyon hasonló. Meg hát van 3 darab analóg műszerünk, az egyik az egy akkumulátor, illetve egy generátortöltés, van egy Turbo Speed
kijelzés. Az fontos egyébként Az a turbósebesség? Hát Az érdekel bárkit? átlag felhasználónak szerintem ez csak ilyen parasztvakítás, hogy lássa, hogy úristen, már 200 000-es fordulaton van a turbó. Én inkább betettem volna az olajhőfokot oda analóg óraként, illetve van természetesen egy turbonyomásmérő óránk is. Az oké. Az még nem nagyon mozdult ki egyébként a negatív tartományból, de ezen majd változtatunk, és megnézzük, hogy mit tud. És van 2 pohártartó, hihetetlen, hogy erre is tudtak gondolni. Meg van egy olyan méretű ilyen középső tárolónk, amiben a kártya nem fér bele, amivel kártyáztuk volna a kejkárba. Igen. De igen. Van egy USB-C, meg egy USB 2. Igen. Ezek tudják ugye nyilván a CarPlay Android autót. Tudják a CarPlay Android autót Kommunikáció. kábel nélkül ráadásul, tehát Igen. egyébként azért a tudás az szerintem izgalmas. Van egy érdekes kérdésem, ezt több új Nissan modellben láttam már, hogy ugye a oldalt jön Holtérjeladó. valaki, hát tessék, egy testvér. Igen, a holtérjeladó az itt benn Igen, van hogy az szerinted nekem az egy picit ilyen olcsó megoldásnak tűnik. Viktor azt mondta, neki tetszik. Nekem is tetszik egyébként. Tényleg? Tény, hogy olcsó, de nekem jobban valahogy így jobb kontrasztot ad, hogy a feketéből van egy narancssárga visszajelző, mint hogyha kint lenne a tükörben. Aha. Úgyhogy nekem ez személy szerint jobb. Futóművel azért amúgy elég egész feszes. Kemény, pont ezt akartam megkérdezni most, hogy átjöttünk, pedig azért itt azért nagyon jó utak vannak Japánban, de Viszont a kormány amúgy meg fura. pedig elég direktnek tűnik, mert túl sokat nem mozdítasz cserébe, meg már lifegli. De nem érzed az autót rajta. Aha. Tehát, hogy te nagyon könnyű. Túl könnyű. Egyébként azt a nézőknek elmondva, hogy nemrég forgattuk a kejkárokat is, én most egy picit ilyen lőrésben érzem magam, meg így nagyon bezárva. Tehát a kejkárhoz képest, oké, az a másik véglet volt. Igen. Hiába az egy ilyen 64 lovas kis játékszer volt, de ott volt nagy terünk. Itt picit úgy érzem magamat, hogy a telefont nem tudnám nyomkodni, mert arra alig van hely. Igen. Bár mondjuk nekem ebbe az autóban pont tetszik ez a feeling, hogy így bennülsz egy ilyen kis, egy ilyen kis dobozba, ilyen támadó pozícióba, mint valami űrhajó kicsit. A klasszikus Z9, ez pont ugyanilyen volt az előző 2 generációban is. Azért nagyon szép autó, és az nagyon jó hír, hogy... Hát így mindjárt kisimult a váltó. Igen, mindjárt nem csapkod. Az nagyon jó hír, hogy ilyen még kapható, igaz Európában nem, de legalább a világ egy részén igen. És ez azért a jövő generációjának még jó hír lehet, hogy ez majd 30 év múlva lehet, hogy egy izgalmas első autó lesz. Igen, ez egy izgalmas autó. Azt még tudni kell, mert ez masszív tévhit, hogy ebbe ugye egy VR30 DDTT motor található egészen pontosan, és nagyon sokan azt hiszik, meg azt mondják rá, hogy jaj, hát ez a GTR motor lebutítva. Nem, ez egy teljesen másik motor, teljesen másik a blokkköntvény is. A GTR, ugye az VR38 DLTT, és az egy alumínium blokk, alumínium henger fejjel, viszont vasperselyes motor, sokkal nagyobb terhet elbír, mint ez. Ez sajnos, ez csak egy alumínium blokk, alumínium hengerfejjel, és elméletileg ilyen plazma technológiával van megkeményítve az alumínium a hengernél, de nincs benne vaspersely. Tehát, hogy bevonatolva van csak a kopásállóság miatt az alumínium henger. Ezeket annyira nem is nagyon lehet rántogatni, mint a GTR-eket, hogy 1000 lóerőig elbírja a gyári blokk. Illetve fontos még megjegyezni, hogy az egész blokk öntvénynek a merevsége is sehol nincs egy VR38-hoz képest, ugyanis ott az egész blokk egy ilyen létrás támasztékra van kiöntve, tehát brutál merev. Itt meg igazából kapunk egy standard erősségű blokkot, és ugye maga a főtengelynek a lefogatása ilyen létrás. Nagyon hasonló érzés ülni benne egyébként, mint egy 350Z-be. Tehát így a beltér érzet az olyan, mint hogyha a 350Z-nek, meg a GTR-nek az érzetét így összemosták volna. Valahol szerintem ott is tart a kocsi körülbelül. Igen. Azt tudni kell, hogy itt nem lehet állítani a futómű keménységet a vezetési módokba. Ez fixre be van szelepelve egy keménységre, és azon dolgozik a Nismónál. És ha változtatunk, akkor azon nem húz? Nem, ez fix, ez teljesen fix. A vezetési üzemmód választó az elméletileg a kormány rásegítésen segít, majd azt megnézzük Sport Plus-ban, mert sportban még elég lanyi volt. Illetve arról nem találtam infót, hogy a motor teljesítménybe beleszólna, a váltó karakterbe tudja, hogy beleszól. Meg a gázpedál reakcióba is. A gázpedál reakcióba is biztos, hogy beleszól. De egyéb iránt nem nagyon van olyan, amit így aktívan tud állítani az autó. Most ezt mindenki döntse el magának, hogy ez pozitív vagy negatív.
hogy nem lehet rajta az Atya Úristent is állítani. Nyilván, ha szerelni kell, vagy cserélni alkatrészeket, akkor biztos, hogy kedvezőbb, hogy nem egy vagyont költesz el mondjuk gátlóra, hogyha tönkre megy. Lehetsz, mert zöld, csak Igen, csak állnak igen. És erre itt figyelni kell, mert kamerázzák, meg egyébként ugye a rendőrök gulugatnak jobbra-balra, és tök sok olyan videó van a neten például, hogy ha nem állsz meg a gyalogos miatt, és bármilyen szinten is veszélyezteted, hát nem úgy, mint Európában, hogy el akarod ütni. Ez sportpluszban. Az egy sportpluszban, azért ez kemény a rántás. Igen. Szóval hogy akkor utánad megy a rendőr, és úgy kiszednek, és nagyon komoly bírságokat lehet összegyűjtögetni. Még egy balos próbáljunk meg. Ez így jó, és akkor ez már visz visszafele. Hátul azért 285/35 19-es gumi van, és ez egy Dunlop semi-slick rajta gyárilag, tehát ez egy Ami a GTR-en is volt egyébként, ugyanez van rajta, nyilván más méretben, igen. de... Nyilván semi-slicket csak Nismóra raknak, tehát hogyha a sima performance kivitelt vásárolja az ember, akkor nem fog rajta ilyen gumikat találni. Meg hát ugye, amit említettem is, hogy a fék az ugyanaz a méret, mint a Performance-nál, de itt a Nismónál egy már olyan betétet kapott, ami azért bírja azt is, hogyha fölmész egy versenypályára, akkor egy magasabb hőmérséklet tartományban is optimálisan működik, nem fog felpuhulni a fék. Tedd át manuálba, kíváncsi vagyok. Egyébként azért lép. Hát azért arrébb megy. És ez nem volt padlógáz. Igen. Most az van bennem, hogy tudom, hogy az elmúlt 6 napban a Skyline hogy rajtol el, azért a súlykülönbség biztos érezhető, mert hogy ez... Ez komoly amúgy. Igen, azért nagyon szépen arrébb megy. Igen. És nagyon szép hangja van És mellett. pont ezt akartam mondani, viszont amikor elveszed, miért buborog rögtön? De váltásnál van De azért az nyittanás. komoly, hogy egy 2-ből 3-ba felpakolásnál belenyikkan a 285-ös semi-slick. Igen. És olyan gyorsan vált, mint egy... Hát hagyd nem mondjam. Nagyon jó, versenyautós feeling, mehetsz egyenesen. Versenyautós feeling van is a Gottmajbal a váltásnál. És hát ez tényleg nagyon durva, hogy ott megnyikkan. Pedig igen. Azért csak 420 lóerő. Igen, azért ez most és meglepett. És csak az nyilván idézőjeles, de igen. hogy... Na, tehát, hogy... Ez most... Ez egy kellemes meglepetés volt. Nekem az a furcsa, amikor rálépsz, az jó, amikor elveszed. Igen, ott olyan, mint hogyha fennhagyná a gázt ott van egy kis gap, igen. Nyilván ugye ez azért van, hogy kiméljük a hajtást, meg ne tépjük szét a harditárcsát, motortartóbakot, diffit, ilyenek, de ez fura. És ez egyébként most zavaró is volt. Hogy adtam egy kis gázt egyesbe, és alsó hangon fél másodpercig még ő még ment tovább egyenesen. Nem az, hogy megy, mert nem tol, hát mint egy jó kis áll lesz, hogy nem tol, de nem is fékez. Igen. De kurva jó a váltási idő. De jó gyerekek, mint egy szeki. És várj, és pukkog is. Egy kis diszkrét pukki. Nagyon jó. A fölfele váltási idő az világ. Az igen, nagyon jó. Igen, és ez még csak egy negyedikben volt. Meg amúgy hosszúak a fokozatok, tehát egy 9 sebességes váltó van alatta, de hogy relatív hosszú a fokozat. Tehát most 50-nel gurulgatunk, harmadik fokozatban vagyok, 2300-as fordulaton. Tehát szerintem az első 5-6 fokozat az nagyjából így az lehet, mint egy kézi váltós 5-6 fokozat. Ja igen, és azt is tegyük hozzá, hogy a diffi áttétel, a manuál váltós és az automata váltós között az nem változik. Aha. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy a 7-8-9 fokozat, az valószínűleg ilyen mind ilyen overdrive fokozatok, amik ugye csak autópálya és nagy sebesség. Igen, meg a fogyasztást csökkentik. Aha, mehetsz balos. Nagyon nehéz koncentrálni az útra. Az, hogy meddig? Bár ugye azt mondtad, hogy például a fék is upgrade-elet pont azért, hogy bírja, de hogy valószínűleg meddig bírna, az igen. Egy nagy kérdés. De elméletileg ugye a Nismónál már azért itt az olajhűtő az méretesebb, mint a sima Performance-nál. Mindegyik felszereltségben rendelkezik egyébként olajhűtő, külső olajhűtővel a motor. Manuális váltónál ugye a váltónak nincs olajhűtője, automata váltónál értelemszerűen minden felszereltségben van. Aha. Viszont itt a Nismónál a hűtés is azért át van dolgozva egy kicsit, tehát a vízhűtő is nagyobb, az olajhűtő is nagyobb, meg ugye nyilván az intercooler is át van egy kicsit helyezve, lamellázva. Hallod? Ez kemény ez a váltás. Ez nagyon durva. És rendes eltette a seggét? Igen, megmozdul. Igen, azt tegyük hozzá, hogy nincs kikapcsolva most a kipörgésgátló, de nyilván ugye Sport Plusban azért nagyobb szabad kezet enged az elektronika, és azért úgy megtekerte a dolgokat egy kicsit. Nagyon komoly.
nagyon vicces a váltási idő. Na, mi szépen lassan visszaérünk a kiindulási pontunkra, úgyhogy hát megpróbáltuk kipróbálni a Nismót, ebből is azért. Lehetett volna egy pár napig ez nálunk, igazándiból az opció meg lett volna rá, csak miután 3-an vagyunk, ez pedig egy 2 üléses kocsi, ezért nem tudtuk ezt több napig magunknál tartani. Bár én nagyon szívesen közlekedek fel a következő 3 napban, ha gondolod. Igen. Hát majd már átbeszélem velük, hogy legközelebb egy 10-15 autót adjanak már oda nekünk használatra, mert végül is annyian jöttünk, tehát hogy... Igen. De ezt a Hakonin ezt nagyon meg lehetne nézni, ezt az autót. Szóval ezek voltunk mára, köszönjük, hogy itt voltatok velünk, és tartsatok majd velünk így jövő héten is. Köszönjük szépen itt a szabálytalankodás kellős közepén. Igen. Hol máshol búcsúzunk el, mint a záróvonal közepén. Kövessetek bennünket Insta, Facebook, YouTube, TikTok, még egy taxist is telibe verünk, és aztán találkozunk veletek majd jövő héten. Üdv mindenkinek! Sziasztok! Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.